Üdvözlök mindenkit, a mai videó témája jelek, hogy egy pszichopata célpontjává váltál. A pszichopatákat nagyon nehéz felismerni, sokszor mikor felismerik, már nyakig benne vannak a pácban, a pszichopaták áldozatai azok úgy írják le őket, mint akik nagyon megnyerőek, elbűvölőek voltak. A pszichopátia az jelenleg is egy nagyon aktívan kutatott terület, és vannak jelek mindig vannak, csak maximum nem vesszük ezeket időben észre. A mai videóban bemutatom, hogy a pszichopaták azok, akiknek antiszociális személyiségzavaruk van, milyen mintákat követnek leginkább az áldozataikkal szemben. Első, gondoskodó, figyelmes. A pszichopaták a kiszemelt célszemélyel nagyon kedvesek, segítőkészek, sok esetben ajándékokat adnak, szívességeket tesznek, melynek célja az áldozat bizalmának elnyerése. Ezzel a módszerrel a pszichopaták úgymond egyfajta köteléket hoznak létre az áldozatokkal, lehetővé teszi számukra, hogy manipulálják az áldozatot. A gondoskodó, figyelmes, látszólag ártatlan kezdeti lépések mögött azonban sötét szándékok húzódnak meg. A pszichopaták ezt a köteléket használják fel az áldozatok mentális, fizikai vagy akár szexuális abúzusra való felkészítésében. Az engedelmesség és a bizalom így módon történő kihasználása lehetővé teszi a pszichopaták számára, hogy szabadon uralkodjanak áldozataik felett, miközben azok gyakran észesen veszik, hogy milyen veszélyben vannak, tehát a pszichopaták célja ezzel az, hogy elnyerjék a bizalmat ezzel a gondoskodó, figyelmes szereppel. 2. Alaposan megfigyelnek. A pszichopaták azok teljesen másként tekintenek az emberekre, mint egy normál ember, tehát a pszichopaták azok kiváló megfigyelők, kiváló elemzők. Ahogy egy ragadozó, mint egy oroszlán, úgy a pszichopaták is kifigyelik az áldozatot, az áldozatnak a gyengeségeit, majd a megfelelő pillanatban lecsapnak. Megfigyelhető a pszichopatáknál a ritkább pislogás, vagy az érzelmek teljes hiánya az arcukon, mivel teljes mértékben arra koncentrálnak, hogy felfedezzék, milyen pszichológiai vagy érzelmi réseket használhatnak ki az áldozaton. Tehát a pszichopatáknak van egy ilyen távolságtartó, elemző megközelítése, ezt a megközelítésüket használják, alkalmazzák annak érdekében, hogy pontosan azonosítsák azokat a területeket az áldozaton, ahol a leginkább sebezhető, így a stratégiáikat is ennek megfelelően alakítják ki. Mondjuk a következőre, a megmentő. Hát a pszichopaták esetében nem ritka, hogy a megmentő szerepben tűnnek fel, kihasználva az emberek bizonyos szükségleteit, vágyait, hogy manipulálják őket. Tehát kezdetben úgy tűnhet, mintha a pszichopata valóban segíteni akarna, esetleg egy olyan megoldást kínál, amire az adott személynek nagyon sürgősen szüksége van. Azonban ez a segítségnyújtás egy csapda, a pszichopata valójában egy manipulációs eszközt épít be az áldozat életébe, így aztán az áldozat is függővé válik a pszichopatától, aki ezután fenyegetésekkel vagy a további segítségnek a megvonásával irányítja az áldozatot. Ez a taktika nem csak, hogy erősíti a pszichopata hatalmát az áldozat felett, de nagyon mélyen belenyúl az áldozat érzelmi és mentális állapotába is, de gyakran olyan mértékben, hogy az áldozat képtelen már felismerni, mi az, amiben van, vagy ha fel is ismerni, akkor pedig képtelen megszakítani ezt a rendkívül káros kapcsolatot. A pszichopata az semmit sem csinál csak úgy emberi szívességből, mindennek oka van, és ha valamiben segít az áldozatnak, akkor annak magasára van. Álnevek használata, a pszichopaták nagyon gyakran alkalmaznak álneveket, amikor másokat céloznak meg, azért csinálják ezt, mert ez lehetővé teszi számukra, hogy elrejtsék az igazi kilétüket és az előéletüket. Ez a taktika, azt lehet mondani, hogy ez kulcsfontosságú eszköze a manipulációnak és az elszámoltathatóság elkerülésének. Az álnevek használata az lehetővé teszi számukra, hogy újra és újra egy új identitást generáljanak, tehát egy új személyiséget alakítsanak ki maguknak, anélkül, hogy a múltbeli tetteik azok nyomot hagynának. Tehát ez a fajta rejtőzködés különösen hasznos a pszichopaták számára, mivel így könnyebben építhetnek ki új kapcsolatokat, és manipulálhatják
manipulálhatják áldozataikat, miközben elkerülik a korábbi manipulációik, vagy éppen a bűncselekményeik felfedését. És itt az álnevek használata az azt lehet mondani, hogy igazán bonyolultá teszi a dolgokat, tehát elképesztően nehézzé válik az áldozatoknak, vagy akár a rendőrségnek is, hogy összerakják, hogy akkor most ki kicsoda, ki az igazi bajkeverő. Tehát gondolj bele, ez olyan, mint amikor valaki bújócskázik, és te próbálod megtalálni, csak éppen is sokkal többről van szó. Tehát a pszichopaták így még jobban el tudnak bújni, és újabb áldozatok után nézhetnek. Sok pszichopata az rendkívül ügyes, tehát nem lehet tetten érni, nem lehet elkapni. Na menjünk a következőre. Felületes báj. Amikor a pszichopaták új áldozatok után nézelődnek, akkor a kezdeti szakaszban akár egy narcisztikus, hihetetlenül meggyőzőek, elbűvölőek tudnak lenni, tehát eleinte úgy tűnhet, mintha tényleg a lehető legnagyobb rajongód lenne, tehát bókol, érdeklődik irántad, úgy viselkednek ilyenkor a pszichopaták, mintha te lennél számukra a lehető legfontosabb személy a világon, tehát VIP vagy, de nagyon oda kell figyelni, mivel ez csak egy trükk, egy jól kitervelt színjáték, hogy becsapjanak és a bizalmadba férkőzzenek. Tehát gondolod csak bele, úgy, mintha egy szuper színész lenne, aki a legjobb alakítását nyújtja, csak éppen nem díjat akar nyerni, hanem téged akar átverni. Aki figyel, tehát aki résen van, aki szemfüles, az nagyon hamar rájöhet, hogy ez a sok bók és ez a nagyon túltolt figyelem, ez már túl jó, hogy igaz legyen, és hogy ennek az egésznek valójában nincs mögötte igazi érzelem vagy törődés. Tehát ha felismered a játékukat, az nagyon fontos lépés lehet, hogy ne esd bele egy ilyen nagyon veszélyes kapcsolat csapdájába. Főként azért is, mert a pszichopata képes manipulálni a helyzetet úgy, hogy a kétségek azok eloszlanak. Ez pedig még nehezebbé teszi az őszinte szándékok és a manipulatív viselkedés közötti különbségtételt. Mondjuk a következőre kihasznál, hát a pszichopaták nagyon is hajlamosak arra, hogy embereket használjanak ki, ugye kizsákmányoló életmódot folytatnak többnyire, tehát ez olyan, mintha csak egy társas játékban lennénk, ahol az emberek azok csak bábok, tehát nekik az áldozat az csak egy eszköz, amit bármilyen célból bevetnek, legyen ez egy egyszerű szórakozás, vagy hatalomra, vagy a pénzre vágyás, tehát a kihasználása sokféleképpen történhet, érzelmekkel való játékkal, a félelemkeltéssel, vagy éppen az emberek ennek a gyenge pontjainak a kihasználásával. A pszichopaták nagyon ügyesek abban, hogy felmérjék, mivel tudnak legjobban sebet ejteni rajtad, és ezt aztán utána ki is használják. A manipuláció eszközeként szolgáló trükkjeik azok annyira sokfélék, hogy gyakran az emberek észre sem veszik, hogy manipulálják őket, amit már nem késő. Ez aztán nem csak, hogy rosszul érinti az emberek lelkét, hanem hosszú távon is befolyásolhatja őket, tehát akadályozva őket, hogy majd újra későbbiekben megbízzanak másokban, vagy akár egészséges kapcsolatot alakítsanak ki. Tehát amikor a pszichopaták kihasználnak valakit, nem csak simán ártanak neki, hanem egy kifinomult módszerrel teszik ezt, aminek az a célja, hogy teljesen a hatalmuk alá hajtsák ezt az adott szemét. A pszichopata az irányítja a játékot, az áldozat az pedig csak egy báb a játéktáblán. Mondjuk a következőre szinte észrevétlenek, legalábbis a legtöbb ember számára, a pszichopaták rendkívüli adaptációs képességekkel rendelkeznek, ez még lehetővé teszi számukra, hogy észrevétlenül illeszkedjenek be különböző társadalmi környezetekbe, csoportokba, tehát azt lehet mondani, hogy a pszichopaták a tökéletes emberi kaméleonok. Ez a különleges alkalmazkodó képesség, ez nagyon megnehezíti az azonosításokat, mivel a pszichopaták azok gyakran olyan emberekké válnak, akiket mások bizalommal kezelnek, vagy akikre fel lehet nézni, tehát lehetnek ők sikeres üzletemberek, nagyon karizmatikus vezetők, vagy éppen az adott közösség tiszteletben tartott tagjai, miközben titokban manipulálják és kihasználják azokat, akik körülöttük vannak. Tehát van nekik ez a kaméleon képességük, és ez a képességük arra, hogy láthatatlanok maradjanak
a figyelmeztető jelek felismerése szempontjából különösen aggasztóvá teszi őket. Mivel képesek elrejteni a valódi személyiségüket, szándékaikat, az áldozatok azok gyakran csak akkor ismerik fel a veszélyt, amikor már túl késő. A pszichopaták ezen képessége, hogy beépüljenek és észrevétlenül maradjanak, nagyon fontos emlékeztető arra, hogy mindig kritikusan értékeljük azokat az embereket, akikkel a kapcsolatainkat építjük, különösen ha van egy megérzésünk, hogy valami nem stimmel ezzel az illetővel kapcsolatban. Tehát nem kell tudni mindig megmagyarázni, hogyha jön egy belső sugallat, egy belső hang, hogy miért van ez az érzésünk. Hallgassunk az intuícióra. Működik. Beszédstílus. A pszichopaták beszédstílusa az gyakran tükrözi azt a belső impulzivitást és vágyak irányította viselkedést, ami nagyon jellemző rájuk. Nehezen tudják kontrollálni a pszichopaták az impulzusaikat, ami általában azonnali kielégülést követő döntéseket eredményez. Ez a fajta impulzivitás és figyelemzavar nem csak a cselekedeteikben, hanem a kommunikációjukban is megjelenik. Tehát milyen a pszichopatának a beszéd? Gyakran megfigyelhető náluk, hogy ugráló, témát váltogató, ez pedig azt mutatja, hogy nagyon nehezen tudnak hosszabb ideig egyetlen dologra koncentrálni. A pszichopata beszédstílusa, tehát az lehet egy árulkodó jel, ezen felül a kommunikációjukban gyakran hiányoznak ugye az empátia jelei, ami további bizonyíték lehet arra, hogy nekik nagyon nagy nehézségeik vannak az érzelmek mélyebb megértésével és kifejezésével. És akkor van itt ez a kombináció, az impulzív, fókusz nem tartó, témát váltogató beszédstílus és az empátia hiánya segíthet azonosítani azokat, akik pszichopátiás tendenciákat mutatnak. Tanult tehetetlenség. A tanult tehetetlenség fogalma a pszichológiában az egy olyan állapotot ír le, amikor egy adott személy az megtanulja, hogy tehetetlen bizonyos helyzetekben, és ezáltal passzívvá válik, még akkor is, ha változtathatna a helyzetén. Tehát pszichopaták ez a tanult tehetetlenséget kihasználva alakítanak ki manipulatív stratégiákat, amelyekkel az áldozatokat pszichológiai szinten megtörik. Tehát céljuk az, hogy az áldozatokban egyfajta erőtlenséget és reménytelenséget keltsenek, amely nagyon mélyen érinti az áldozat önértékelését és önbecsülését. Ezt az egész folyamatot a pszichopaták úgy érik el, hogy egy olyan környezetet teremtenek, ahol az áldozatok úgy érzik, hogy minden erőfeszítésük az hiába való, nem képesek változtatni a helyzetükön, ami mély megaláztatáshoz és elkeseredettséghez vezet. Tanult tehetetlenség indukálása lehetővé teszi a pszichopaták számára, teljes mértékben uralják és manipulálják az áldozataikat, mivel az áldozatok elveszítik a hitüket a változás lehetőségében és a képességükben, hogy hatással legyenek a saját életükre. Ez a manipulációs taktika, ez különösen alattomos, mert az áldozatok gyakran nem tudatosítják, hogy manipulálás áldozatai lettek, vagy ha tudják is, akkor a tanult tehetetlenség miatt nem képesek változtatni, tehát elfogadják, beletörődnek a sorsukba. Menjünk az utolsóra, ez pedig az izolálás, az elszigetelés a pszichopaták egyik leggyakoribb és legveszélyesebb módszere, amit az áldozataik manipulálására és kontrollálására alkalmaznak. Ennek az a lényege, hogy a pszichopata az tudatosan eltávolítja az áldozatot mindenkitől, eltávolítja a barátoktól, eltávolítja a családtól, tehát így megfosztva az áldozatot a támogató hálózattól, nincs senki, aki felnyithatná az áldozat szemét, hogy miben is van. Az elszigeteltség állapotában pedig az áldozatok kiszolgáltatottnak, tehetetlennek érzik magukat, mivel nincs, aki megerősítse őket, vagy egy alternatív nézőpontot kínáljon a pszichopata által kialakított valóságról. Különösen a félénkebb és bizonytalanabb személyek válhatnak könnyű prédává, mivel ők még inkább hajlamosak lehetnek az engedelmességre, és kevésbé valószínű, hogy ellenállnak vagy segítséget kérnek. Az elszigetelés az nem csak fizikai, hanem érzelmi és pszichológiai távolságteremtést is jelenthet, ahol az áldozat elkezdeti elveszíteni önbizalmát és a képességét arra, hogy önállóan gondolkodjon, így egyre inkább függővé válik a pszichopatától. A módszer ez rendkívül alattomosan erősíti meg a pszichopata hatalmát és kontrollját az áldozat felett, mélyen befolyásolva az áldozat életét. Minden pszichopata az egyben narcisztikus is, de nem minden narcisztikus pszichopata. Ennyit mára, én köszönöm a figyelmet, ha tetszett, akkor nyomj egy lájkot,
csatornámra pedig sok videó van feltöltve, több mint 200, lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ. Nézz szét!